No, tehát azért vállalkoztunk erre az örbektes pályázatra, mert van nekünk egy olyan lakótelepünk, van a lakótelep, amelyik igazából egy kb. 20 000 lakossal rendelkező, kb. 7000 lakással. Ugye alapvetően egy családi házas, zöldövezeti terület, ugye régebben alvóvárosnak is hívták, és a 70-es években itt épült meg ezzel az ipari technológiával a Havana lakótelep, amelyik teljesen új lakosokat hozott ide, és akik teljesen másféle körülményekhez szoktak. Hát én 2003 óta élek Havannán, és igazából több előnye van ennek a lakótelepnek, főleg a gyerekes családok számára. Az egyik az, hogy elég sok a játszótér és a zöldövezet. Hát igazából sok oktatási intézményük van, tehát a lakótelepen belül egy gyerek megválogathatja a szülő is, hogy ő melyik óvodát vagy melyik iskolát válassza. Nagyon sok közértje van, kisebb boltja, tényleg van 2 gyógyszertár, az egészségügyi ellátás is abszolút kielégítő, tehát az embernek nem kell máshova menni. Lényegében az egész lakótelep, mint egy kisváros. Tehát ugye a 18. kerület peremére gondolunk, amikor a Havana lakótelepet említjük, és mértanilag szinte a kellős közepén található egy közösségi ház. Nem művelődési házról beszélünk, hanem közösségi házról, nagyon nagy különbség van közötte, mi inkább a közösségekre koncentrálunk, azoknak az építésére lehetőséget adunk nekik, össze tudjanak ülni, találkozzanak és beszélni tudjanak. Tehát ez az, ami alapvetően is a közösségi háznak a missziója. És éppen ezért viszont hivatalosan is megvolt a szerepünk ebben az Urbect pályázatban, mert hogy a közösségépítés és a közösségnek egy kicsit a megismerése, a bevonása nagyon fontos. Tehát úgy gondolom, hogy ami a legfontosabb ezeknél a lakótelepeknél az, hogy élhetővé tegyük őket, tehát hogy az emberek jól érezzék ott magukat, lássák, hogy van jövője ott lakni, jó híre van a lakótelepnek, és tulajdonképpen lehet célokat megvalósítani. Ugye elég széles partnerséget sikerült összehoznunk ebben a Reblock projektben, hiszen Malagától Södertáig, amelyik Stockholm mellett van, és mondjuk a Manchester melletti Salfordtól a romániai Jászvásárig, Jasig sikerült 10 partnert tulajdonképpen egy partnerségbe összefűznünk. Ugye itt alapvetően 2 pilléren alapult ez a projekt, egyik az épített környezet és a természetes környezet, a másik pedig a szociális problémái a lakótelepnek, illetve az ott élő közösségnek, és mindkét alapvető probléma halmazra egy-egy tudásnagykövetet nevezett meg mindegyik partner. Tehát így összesen volt 20 szakmailag abszolút képzett tudásnagykövetünk, akik igyekeztek eljutni legalább 2-3-4 másik partnerhez. Tehát egyrészt ott jó tanácsokkal, vagy tanácsokkal szolgáltak, hozzánk pedig a mi tudásnagyköveték elhozták a tapasztalataikat, illetve mi is meghallgattuk ezeken a helyszíni szemléken, peer review-kon a külföldi partnereinknek a tanácsait, illetve jó gyakorlatait. A projekt legnagyobb eredménye is és erőfeszítése is az volt, hogy a lakókat, a célcsoportot, akiknek szól a pályázat, hogyan tudjuk megszólítani, és hogyan tudjuk aktívvá tenni és bevonni ebbe a pályázatba. Ami egy ilyen konkrét ötletünk volt, és az nagyon jól működik, és még fog a jövőben is, de most találtuk ki az Álmodtam egy Havannát magamnak Reblock sátor, amiben kifejezetten tematikus formában beszélgetésre invitáltuk a lakókat, vagy teával, kávéval, vagy arra, hogy már az akciótervet, amit terveztünk, megjelenítettük. Például, amik nagyon jól működnek nálunk, ezek a tematikus bőrzék, vagy a vásárok. Az egész lakótelep ilyenkor megmozdul, hanem is egy időben. És kitettünk egy olyan bemutató sátrat, hogy na ez hogy néz neki, hogyha megvalósulna. És akkor ebben kértük a lakosokat, hogy lájkolják az ötleteket, vagy mondjuk
a Műszaki Egyetem hallgatók készítettek látványterveket a Havannára, akkor ezekre is tudtak szavazni a lakosok egy-egy ilyen reblok sátorban. És ez a fajta beszélgetés, hogyha leülünk, hallgatjuk őket, kérdezzük őket, ez ami a leghatékonyabbnak bizonyult, és ezt próbáltuk még inkább tovább fejleszteni. Egy másik eredményünk volt a Havanna Szabad Egyetem, az kifejezetten szintén közösségformáló erővel is bírt, és még inkább előrefele, a jövő felé mutatott. Mindig megkértünk egy előadót, aki valamilyen szakértője egy adott fontos témának, hogy tartson egy kis előadást, és utána egy beszélgetés formájában azt a témát dolgozzuk fel. A külföldi partnerek, én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon sokat segítettek. A legnagyobb eredmény, ami nem kézzelfogható, az a szemléletváltás, ahogyan gondolkodunk, jelen esetben a Havanna lakótelepről vagy mindegyik másikról. Ezt pedig megtámogatták olyan konkrét példák, és ezért szintén nagyon fontos ez a tudás megosztás, hogy elutaztunk, megláttuk máshol, mi az, ami működik. Na ezt le kéne fordítani magyar nyelvre, vagy például teljesen más problémakör van, akkor azt nem tudjuk úgy megvalósítani mi, de hogyha megnézzük, hogy ez viszont a probléma nálunk is megtalálható, akkor mit tudunk vele kezdeni. Tehát így a gondolkozásban nagyon sokat segített. Konkrét megvalósítás már eleve, hogy sikerült egy Havanna magazint, a Mi Havannánk címmel kiadni, amiben összefoglaltuk egyrészt a projektet, hogy mi is ez, miről is van szó, és megszólaltattunk embereket benne, lakosokat is, olyanokat is, akik részt vettek ebben a pályázatban, és így próbáltuk bemutatni, hogy mi az, amin dolgoztunk egészen eddig, és mi az, ami még várható a projekt eredményeként. Ezen túl pedig az ötletelésben, tehát én kifejezetten, mint a művelődési ház vezetője tudom mondani, hogy máshogy állunk hozzá a lakótelephez, emiatt a pályázat miatt. Ez nagyon-nagyon nagy szó, de ez az Örbek metódus ezt okozza. Igen, tehát a nagy kérdés az, hogy hogyan tudunk tovább lépni, milyen területeken, mert elvégeztük a vizsgálatot, ugye tudjuk, hogy körülbelül milyen problémák vannak, és azt keressük, hogy melyek a továbblépésnek a lehetőségei. Hogy hogyan tudnánk azt a fajta elszigeteltséget megszüntetni, amelyik szinte minden lakótelepre jellemző, tehát a lakótelep, lakó és a környezet közötti különbségeknek a csökkentés, az átjárásnak a biztosítása. A másik az tulajdonképpen, ami szintén jellemző mindegyik lakótelepre, hogy általában nagyobb a munkanélküliség aránya, mint nálunk egészen biztosan, de máshol is jellemző ez. Hogyan tudna az önkormányzat például ebben segítséget nyújtani, hogy az emberek minél közelebb persze munkához jussanak. Hát a harmadik pedig az a lakások rezsik költségének a csökkentése. Itt persze más projektekkel, más programokkal is össze tudjuk kapcsolni, ez pedig gyakorlatilag a minél hatékonyabb energiafelhasználásnak a keresése.